So the best way to serve Lord Chaitanya legjobb mód, hogy szolgáljuk az Úr Chaitanyát, is to go out and tell everybody else about Krishna. az, hogyha kimegyünk, és mindenkinek Krishnáról beszélünk. And so Srila Prabhupada wanted to flood the world with transcendental books. Srila Prabhupada el akarta árasztani a világot transzcendentális könyvekkel. So that people get a chance to read a book about Krishna. Hogy az embereknek legyen lehetőségük olvasni Krishnáról. And he gave the example of the communists. A kommunisták példáját adta. That Marx was just one man. Azt mondta, hogy Marx az csak egy ember volt. But he had a follower, Lenin, and they distributed so many literatures. De hogy voltak követői, és olyan sok irodalmat kiosztottak. All over the world. Az egész világon. In India, they used to distribute so much free communist literature. Indiában olyan sok ingyenes kommunista irodalmat osztottak ki. And they were happy because they could use it to wrap their food in. És az emberek boldogok voltak, mert belecsomagolhatják az ételüket. But although practically they're finished now. De bár most már majdnem vége van a kommunizmusnak. Although they had a bogus philosophy. Bár ez egy nem hiteles filozófia volt. It's just by distributing their books. Ez olyan, mint a könyveiket osztani. They converted half the world. És amikor osztották a könyveiket, akkor a fele világot So Krishna consciousness is the best philosophy. Krishna tudat az a legjobb filozófia. Srila Prabhupada coined the phrase. Srila Prabhupada ezt a kifejezést használta. Communism is philosophy without religion. Azt mondta, hogy a kommunizmus az filozófia vallás nélkül. And Christianity is religion without philosophy. És a kereszténység az a vallás filozófia nélkül. But Krishna consciousness is religion with philosophy. De a Krishna tudat az a vallás és filozófia. So people nowadays, intelligent people, they want more information about God. Manapság az intelligens emberek több információt akarnak Istenről kapni. So our books are very, very important. Ezért a mi könyveink nagyon-nagyon fontosak. So if anybody wants to make a shortcut to Vrindavan and to understand Krishna and Radharani, hogyha valaki rövid úton akar eljutni Vrindavanba és megérteni Krishnát és Radharanit, which will fill their heart with happiness, ami a szívüket boldogsággal fogja megtölteni, then they can take some books, everybody can do this, akkor foghatnak egy pár könyvet, mindenki megteheti, and go to the town they live in, és kimennek a városba, ahol laknak, and give out as many books as possible. És kiosztanak annyi könyvet, amennyit tudnak. Even if you only give out one or two books, még ha csak egyet vagy kettőt osztasz ki, Lord Chaitanya will be very happy. Az Úr Chaitanya nagyon boldog lesz. And gradually you will understand more about Srimati Radharani. És fokozatosan többet fogsz megérteni Srimati Radharaniról. So you can organize programs and invite people to your homes. Lehet programokat szervezni, meghívni az embereket az otthonotokba. And wherever you go, whoever you meet, bárhova mentek, bárkivel találkoztok, you can tell them about Krishna. Beszélhettek Krishnáról. Even if the only thing you understand, még akkor is, ha az egyetlen dolog, amit megértesz, is that the food tastes very nice, hogy nagyon finom az étel, still you're serving Lord Chaitanya. Mégis az Úr Chaitanyát szolgálod. And in this way your life will become perfect. És így az életed tökéletes lesz. Sri Chaitanya Mahaprabhu ki jai. Mielőtt itt Kesava Bharati Prabhu fog beszélni. Before Kesava Bharati Prabhu starts speaking, itten most Adi Karta Prabhu magyarázta a lényegét Radhastaminak. Adi Karta Prabhu explained the essence of Radhastami. És hogy lehet közelíteni, kielégíteni Radha Krishna. And how can we approach and satisfy Radha Krishna? Azzal, hogy osztunk könyvet. By distributing books. Szóval vagy minden nap valaki csinálja azt. Either someone does it every day, vagy legalább egy nap egy évben. or at least one day in a year.
De hogyha a bakták gyakorlatban vannak ezt csinálni, But if the devotees are practiced to do this, akkor nagyon könnyen meg lehet, akkor úgy könnyen vissza lehet menni Vrindavanba. then it is very easy to go back to Vrindavan. Ugye, úgy van mondva, hogyha csak egy Bhagavatamot valaki odaad, akkor garantálva van visszamenni a lelki világba. It is said that even if someone distributes one Bhagavatam, then he is assured of going back to the spiritual world. Örülök, hogy ezt a témát felhozta Adi Karta Prabhu. I'm happy that Adi Karta Prabhu mentioned this topic. Mi szoktunk sokat együtt osztani könyvet. We used to distribute books a lot together. Volt, amikor egész Karács marathonot csak ketten utaztunk. There was times when we were traveling together during the whole Christmas marathon. És vége ez a igazi praktikus módszer, ahogy megérthető. And after all, this is the real practical method of understanding. Radhastami. És megkérjük Kesava Bharati Prabhu, We ask Kesava Bharati Prabhu, hogy ő is magyarázza nekünk a könyvosztásról, to speak us about book distribution. mind a kulcs, amin át megkapjuk Radha Krishna kegyét. As the key through which we receive Radha Krishna's mercy. Hare Krishna. I'm never at a loss for words. Yeah, this is the hot seat. It's the cooler over there. How book distribution is the secret to... I had something else in mind and only just like connect the dots. Oma Jnana Timidandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Jina Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Jena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Sapadantika. So this is the verse. Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Jena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantika. We are here by the mercy of so many personalities, Krishna, Srimati Radharani, but especially we're here by the mercy of Rupa Goswami. Olyan sok személynek a kegyéből vagyunk itt, Krishna, Srimati Radharani és sokan mások, de különösen Rupa Goswami kegyéből. You know, Krishna he's very kind, Krishna. Krishna nagyon kedves. But Krishna's mood is the supreme enjoyer. De Krishnának az a hangulata, hogy a legfelsőbb élvező. Everything and everyone has only one purpose, and that is to satisfy the senses of Krishna. Mindenkinek és mindennek csak egy célja van, hogy Krishna érzékeit kielégítse. So he becomes so absorbed that he sometimes forgets. És annyira elmerül néha, hogy teljesen elfelejtkezik. His devotees, beginning with Srimati Radharani, Az ő baktái Srimati Radharanival kezdve, they never forget. de ők soha nem feledkeznek el. And in particular, the devotees who are completely dedicated to serving Srimati Radharani, they really never forget. Különösen azok a bakták, akik teljesen elkötelezték magukat, hogy szolgálják Srimati Radharanit, ők meg főleg soha nem felejtenek el.
So when they come to this material world, all they think about is how we can bring more and more conditioned souls to the feet of Krishna. Amikor ebbe az anyagi világba jönnek, akkor egyetlen dolog, amire gondolnak, az, hogy hogyan tudunk több és több feltételekhez kötött lelket Krishna lótuszlábaihoz hozni. Because without Krishna, our lives are basically meaningless. Mert Krishna nélkül az életünk az gyakorlatilag nem rendelkezik jelentéssel. So when Sri Chaitanya Mahaprabhu came, amikor Sri Chaitanya Mahaprabhu eljött, he came specifically to distribute Krishna consciousness, főleg azért jött, hogy a Krishna tudatot elterjessze, and to taste Krishna consciousness és megízlelje a Krishna tudatot in the mood of his devotee, a baktájának a hangulatában, and in particular in the mood of Srimati Radharani. és különösen Srimati Radharani hangulatában. And his immediate followers, especially Sanatana Goswami and Rupa Goswami, they took up this mission. És az ő követői, főleg Rupa Goswami és Sanatana Goswami szintén elfogadták ezt a missziót. And although Chaitanya Mahaprabhu didn't write very much, he only wrote the Shikshastakam, 8 verses. És bár Chaitanya Mahaprabhu nem írt sokat, hanem csak a Shikshastakamat 8 verset, But he empowered Rupa Goswami and Sanatana Goswami and especially and the other Goswamis to write books. de felhatalmazta Rupa Goswamit, Sanatana Goswamit és a többi Goswamit, hogy könyveket írjanak. And anyone who is actually a sincere follower of the Goswamis of Vrindavan, they write books and they distribute books. És mindenki, aki a Vrindavani Goswamik őszinte követője, az könyveket ír és könyveket oszt. Because the secret is that we're not here to try to enjoy actually. Mert a titok az, hogy nem azért vagyunk itt, hogy próbáljuk élvezni. That's Krishna's position. Ez Krishnának a helyzete. We're here to give pleasure to Krishna. Azért vagyunk itt, hogy örömet adjunk Krishnának. And Krishna, he gets his pleasure by seeing his devotees full of pleasure. És Krishna pedig attól lesz boldog, amikor látja, hogy a baktái teljesen boldogok. So there's a very deep link here between book distribution and all these things. És itt nagyon mély kapcsolat van a könyvosztás és mindezek a dolgok között. Those of us who started to distribute books in the very early 70s. Azok közülünk, akik a 70-es évek elején kezdtek könyvet osztani. We have this special kind of yeah, it is special. It was special. It was very special. We had some special experiences. Bizonyos különleges tapasztalataink voltak. How the process of approaching a conditioned soul with a book enlightens us. Hogy az a folyamat, amikor megközelítünk egy feltételekhez kötött lelket egy könyvvel, az mennyire felvilágosít bennünket. It's a very mystical process. Nagyon misztikus folyamat. One time I was in the San Francisco airport. Egyszer a San Franciscói repülőtéren voltam, and I was distributing books. És könyvet osztottam. And you may have heard of a devotee named Tripurari. Biztos hallottatok a Tripurari nevű baktáról. Srila Prabhupada called him the incarnation of book distribution. Srila Prabhupada a könyvosztás inkarnációjának nevezte. He was very empowered to distribute books. Nagyon fel volt hatalmazva, hogy könyvet osszon. So we had this, international, the first newsletter, the first international newsletter, book distribution newsletter. Az első nemzetközi Sankirtan hírlevél megérkezett. It was we competed and the winner would be we would take the best 3 days of the week. És versenyeztünk, és a nyertesnek a 7 legjobb 3 napját whoever distributed the most books in the best 3 days, then they would be the winner that week of the Sankirtan newsletter. Az, aki a legjobb 3 napon osztott könyvet, az volt a nyerő. So those of us who weren't like particularly physically very strong, we got a chance to compete.
És így azok, akik fizikailag nem voltak olyan erősek, azoknak is volt lehetősége So I was versenyezni. distributing books up in Northern California, in San Francisco, and Tripurari was distributing books mainly in Southern California, in Los Angeles. Én Észak-Kaliforniában, San Franciscóban osztottam könyvet, Tripurari pedig Dél-Kaliforniában, Los Angelesben főleg. And we were competing. És versenyeztünk. So when Tripurari and when the BBT first got the idea to send Tripurari out to teach, and fire us up how to distribute more books. Amikor a BBT-nek először az ötlete támad, hogy Tripurárit elküldi, hogy menjen körbe és tanítson másokat, és lelkesítsen arra, hogy osszanak könyvet. Because San Francisco and Los Angeles were practically the first temples to really get into book distribution. We were always competing. Mivel San Francisco és Los Angeles voltak az első templomok, akik igazán elkezdtek könyvet osztani, mindig versengtünk. So I was distributing, waiting for Tripurari to come from Los Angeles into the airport. Én a repülőtéren osztottam könyvet, és vártam, hogy mikor érkezik Tripurari. And I was thinking, well, he distributes at LA airport. It's a lot easier than San Francisco. People in San Francisco are much more sophisticated. It's much more difficult. És akkor azt gondoltam, hogy ő egy másik repülőtéren oszt könyvet, és nem ért a San Franciscói emberekhez, akik sokkal kifinomultabbak, és itt sokkal nehezebb. So in this way my false pride was kind of inflated. Így növekedett a hamis büszkeségem. I thought, I'll teach him how to distribute books. Gondoltam, hogy megtanítom neki, hogy kell könyvet osztani. So he came in at about, maybe between 8 and 8:30 in the morning. Körülbelül 8-9-kor megérkezett reggel. And we were already there distributing books. Már ott voltunk, osztottuk a könyveket. So he came. This is the first time I'd seen Tripurari. Akkor jött, ez volt az első alkalom, amikor találkoztam vele. So I kind of waited for him, and then he came out, and then we started distributing books. Vártam rá, és akkor kijött, és elkezdtünk könyvet osztani. And I was like, somehow or other, well, not somehow or other, it was Krishna. Valahogy nem valahogy, hanem ez Krishna volt. I couldn't get one person to stop. Egyetlen embert se tudtam megállítani. The week before, I had won the International Sankirtan newsletter. Az előző héten volt egy Sankirtan hírlevelem. And I was so puffed up. És én nyertem az előző hetet, és annyira büszke voltam. Gondoltam, hogy megtanítom Tripurarit. So Krishna arranged. Krishna így rendezte, that I couldn't even get one person to even stop to say hello, what to speak of, take a book. And that's very unusual. They know me. It's very unusual. És nem tudtam még egy embert sem megállítani, hogy azt mondjam, hogy jó napot, és adjak neki egy könyvet, ami nagyon szokatlan, ők ismernek engem, tudják. Meanwhile, Tripurari comes in and he starts distributing books. És közben bejött Tripurari, és elkezdte osztani a könyveket. And I mean, this guy could distribute books. És ez nagyon komolyan osztotta ő a könyveket. Anything that went into his, like area, it was like, the Bermuda Triangle, like. Mindenki, aki az ő közelébe ért, az olyan volt, mintha Bermuda háromszögbe került volna. People went into that Bermuda Triangle, a little around him, and their Lakshmi just automatically went into his pocket, and they came out with so many books. Az, akik beléptek a büff körébe, a Bermuda háromszögébe, akkor automatikusan kijött a pénz a zsebükből, és egy csomó könyvbe mentek el. So Tripurari was distributing, he got 5 books out. Egyszerre 5 könyvet odaadott. I'm watching him, Néztem, mit csinál. Then he got 10 books out. Utána 10-et. Then he got 15 books out. 15-öt már kiosztott. And still I couldn't get one person to even stop and say hello. És én közben még egy embert sem tudtam megállítani, hogy azt mondja, hogy hello. I was completely bewildered. Teljesen megzavarodtam. So at some point I don't remember, I think he get like 20 books ahead of me or something. It was like, but at that time it was all over. There's no way that I could compete. So I sat down and I was practically in tears. És már 20 könyvvel előttem járt, és akkor leültem, és majdnem sírtam. So then, Tripurari comes over to me and he sits down next to me. Akkor odajött Tripurari, leült mellém. He puts his arm around my shoulder. A kezét a vállamra tette. He says, Prabhu, he said, these things happen. Azt mondja, Prabhu, ilyen dolgok megtörténnek. He said, just pray to Lord Nityananda and Srimati Radharani. Csak imádkozz az Úr Nityanandához és Srimati Radharanihoz. So then
false ego was crushed. Akkor összetört a hamiságom, And I started praying to Srimati Radharani és elkezdtem imádkozni Srimati and to Radharanihoz, Lord Nityananda. és az Úr Nityanandához. Then I got a little enthused És akkor kicsit lelkesebb lettem, and I stood up. You're not going to believe this. It's the truth. I'm telling the truth. el kell, hogy higgyétek, az igazságot mondom. And I got up and every single person not only stopped after that, but took a book. Every single person for like the next 2 hours. A következő 2 órában minden egyes ember megállt és vett egy könyvet, szó szerint. He still beat me. De még mindig megvert. But not by nearly as much as I thought he would. De nem annyira. So then I could understand that, this book distribution is not an ordinary thing. Akkor megértettem, hogy a könyvosztás nem egy közönséges dolog. It's not that you can just, develop your lines and, become very intelligent and, distribute books. Nem, hogy kitalálod, hogy milyen szavakat mondasz, és akkor utána nagyon profi There könyvosztó was some leszel. special mercy required. Hanem egy különleges kegy kell hozzá. And that mercy is flowing from the lotus feet of Srimati Radharani. És ez a kegy Srimati Radharani lótuszlábától folyik. She wants so much to bring people to Krishna. Annyira akarja, hogy Krishnahoz hozzuk az embereket. Just see, when Krishna came in the form of Chaitanya Mahaprabhu and took the mood of Srimati Radharani, he went running after the conditioned souls. What? He went running after the conditioned souls. Amikor ő elfogadta Úr Chaitanya, Srimati Radharani hangulatát, és eljött, mint Úr Chaitanya, akkor szaladt a feltételekhez kötött lelkek után. Lord Chaitanya would travel everywhere. Mindenhova utazott az Úr Chaitanya. And he would give this Krishna prema. És mindenkinek odaadta ezt a Krishna prémát. Anyone who saw him would immediately burst into tears Bárki, aki látta őt, azonnal elkezdett sírni, and start chanting and dancing like a madman, és őrült módjára elkezdett énekelni és táncolni, chanting Hare Krishna. a Hare Krishnát énekelni. This is because he was in the mood of Srimati Radharani. Ez azért van, mert Srimati Radharani hangulatában volt. And then later, after the Goswamis finished compiling these books, because this is where the source, this is where the books are coming from. És később, amikor a Goswamik befejezték a könyvek írását, mert ez a forrás, innen jönnek a könyvek. Not that these books are just coming out of thin air. Nem, hogy csak a levegőből jönnek a könyvek. Then the first group of devotees that studied with the Goswamis, especially with Jiva Goswami, Akkor a bakták első csoportja, akik a Goswamikat tanultak, főleg Jiva Goswami. finally, after Lord Chaitanya and Lord Nityananda left, the Vaishnavas became completely despondent. Mikor Úr Chaitanya és Úr Nityananda elmentek, akkor a Vaisnavák teljesen kétségbe estek. And Janava, the wife of Lord Nityananda, she was becoming very disturbed. She was the senior Vaishnava at that time. És Janava, az Úr Nityananda felesége, ő volt a legidősebb Vaisnava, akkor ő is nagyon kétségbe esett. And it was a very serious situation. Nagyon komoly helyzet volt. So serious, devotees were leaving their bodies. Olyan komoly volt, hogy a bakták elhagyták a They testüket. couldn't even stay on the planet. Nem tudtak ezen a bolygón maradni. Janava, as the senior Vaishnava, she was thinking, this just is impossible. What to do? És Janava, mint legidősebb Vaisnava gondolkodott, hogy mit tegyünk ebben a lehetetlen helyzetben. So then she got the brilliant idea. She got a hold of Jiva Goswami and she had him send the books of the Goswamis. Akkor elővette Jiva Goswamit, és mondta, hogy küldje el a Goswami könyveit. And then you know that story. When Srinivas and Narottam and Shyamananda took those books, the Goswami's literatures, to Bengal and Orissa. You know the story. They were actually stolen. És ismeritek a történetet, hogy amikor Srinivas, Narottam és Shyamananda elvitték a könyveket, a Goswami könyveit Bengálba és Orisszába, akkor ellopták őket. So, anyway, that's a long story, but the books were finally found and then brought to Bengal, and it was these books that revived the Krishna consciousness movement. És hosszú történet, de az a lényeg, hogy utána megkerültek a könyvek, és eljutottak Bengálba és Orisszába, és ezek a könyvek voltak, amik felélesztették a Krishna tudatot. And we realized this because in the very beginning of book distribution, Srila Prabhupada gave us all these books, and in the very, very beginning, we didn't know what to do with them, actually.
Mi ezt megvalósítjuk, mert egész a mozgalomnak az elején Srila Prabhupád odaadta mindezeket a könyveket, és nem is tudtuk, hogy mit More or kell less they csinálni just velük. sat in the go-down, in the warehouse. Legtöbbször általában csak a raktárban voltak a könyvek. And Prabhupada kept pushing and pushing and mentioning. És akkor Prabhupád mindig így nyomta. And then one day in San Francisco, Egy nap San Franciscóban the devotees were going one place to another, and they came to a gas station. a bakták egyik helyről a másikra mentek, és egy benzinkútnál megálltak. So they filled their car with gas, and then they reached in their pockets, and they realized they didn't have any money. Megtöltötték benzinnel a kocsit, és utána a zsebükbe nyúltak, és rájöttek, hogy nincs náluk pénz. This was Kesava, or Buddhimanta. It was either Buddhimanta or Kesava. I think maybe it was Buddhimanta. Anyway, Vagy Buddhimanta, vagy Kesava volt. so he had the Krishna book sitting next to him. És ott voltak a Krishna könyvek a kocsiban. You know, the first Krishna book was big, hardbound, with silver cover, very heavy book. Egy nagy kemény kötéses volt az első Krishna könyv, ezüst borítóval, nagyon súlyos So he könyv. was desperate, so he just said, well, we don't have any money. And then the gas station attendant, like, right, you don't have any money? Okay. So he thought that they were going to like throw him in jail. És mondták a benzinkutasnak, hogy nincs pénzünk, és akkor a benzinkutas mondta, tényleg nincs pénzetek? Akkor meg gondolták, hogy bezárják őket a börtönbe. So then out of desperation, he took this book and he put it through the window and he said, well, I have this book. It's very valuable, this book. És akkor elkeseredésében elővette a könyvet, és kiadta az ablakon, mondta, hogy de viszont van ez a könyvem, és ez nagyon And értékes. once again, by the mystic power of Srimati Radharani and Lord Nityananda, you know, a gas station attendant in San Francisco, California is going to be attracted to a Krishna book? I mean, not very likely. És még egyszer az Úr Nityananda és Srimati Radharani misztikus potenciál megnyilvánult, mert gondoljatok, hogy amúgy érdekelne egy benzinkutast San Franciscóban egy Krishna könyv, nem valószínű. But he looked at this book, he looked at the devotee, and the devotee was like trying to pour out his heart, you know, and he said, oh, this is very interesting. Looks like a wonderful book. So he took the book and he let him go and gave him the gas. És akkor a benzinkutas megfogta a könyvet, megnézte, ránézett a baktára, és azt mondta, ez egy csodálatos könyv, ez biztos nagyon érdekes, és engedte, hogy a baktár elmenjen, és so then the devotees realized, oh, these books actually, they're valuable, they're worth something. És akkor a bakták rájöttek, hogy igazából tényleg ezek a könyvek érnek valamit. So then from then they made experiments, they started doing these kinds of things, and és akkor kísérleteztek, és ilyenfajta dolgokat kezdtek csinálni. finally they ended up going door to door. És utána végül mentek ajtóról ajtóra. And the books started going out. People started taking the books. És kezdtek kimenni a könyvek, az emberek kezdték venni a könyveket. So just as the Krishna consciousness movement was revived in Bengal after Lord Chaitanya and Lord Nityananda left by the books of the Goswamis arriving in Bengal, so similarly our movement actually took off when the books started to go out. Ugyanúgy, mint ahogy amikor a bakták kezdtek osztani Bengálban a könyveket, akkor újra lett a Krishna tudatos mozgalom az Úr Chaitanya és Úr Nityananda eltávozása után. Ugyanúgy a mi mozgalmunk is úgy vette a kezdőti lépéseket, hogy elkezdtük osztani a könyveket. These books are magical, mystic. Ezek misztikus, mágikus könyvek. And even some of the persons who came, I know I told you the story on Vyasa Puja, how I came to Krishna consciousness just by getting books without any contact with any devotees. És néhány ember is úgy jött a Krishna tudatba, mondtam Vyasa Puján a történetet, hogy én is úgy jöttem csak a könyvek miatt, nem is volt kapcsolatom But this was a baktákkal. common thing. De ez nagyon gyakori dolog volt. You know, one of the biggest book distributors in the history of our movement, his name is Vaishesika. Az egyik legnagyobb könyvosztó a mozgalmunk történetében Vaishesika. He was at the San Diego Zoo. San Diego-i állatkertben volt. And he looked down, somehow or other, anyway, I can't remember the details, but he looked in the bottom of this trash can and he saw this glittering, kind of colorful object in the bottom of it. És benézett egy szemétládának az aljára, és ott látta egy nagyon szép színes könyv ott volt. It was a Back to Godhead magazine. És az a Back to Godhead magazin volt. And he got attracted, he reached in, he took it out. És annyira vonzódott hozzá, hogy benyúlt és kivette.
And a few weeks later he was in the temple learning how to do book distribution. És néhány hét múlva már ott beköltözött a templomba, és könyvet osztott ő is. There's so many stories like this. Olyan sok ilyen történet van. Where the first book distributors came by somehow or other being attracted directly by the book. Az első könyvosztók úgy jöttek, hogy valahogy közvetlenül a könyvek vonzották őket. So this temple room, I was talking to Maharaj the other day, this temple room is so wonderful. És mondtam Maharajnak, hogy ez a templom szoba olyan csodálatos. And, you know, it's wonderful because it's so colorful and fragrant and just, it's Krishna conscious, it's spiritual world. Azért csodálatos, mert olyan szép, színes és illatos, és olyan, mint a lelki világ, Krishna tudat. So these books, the way Prabhupada designed the books, the covers of the books, how colorful they were, how filled with Krishna consciousness. És a Prabhupád is, ahogy tervezte ezeket a könyveket, hogy milyen szépek voltak, és színesek, és tele voltak Krishna tudattal. So we can see this spiritual world, you put it in the form of a book, and you give it to the people, and they will become Krishna conscious. Így látjuk, hogy itt van ez a lelki világ, és azt egy könyv formájába beletesszük, és odaadjuk az embereknek, és Krishna tudatosak lesznek. Srila Prabhupada ki jai, Srimati Radharani ki jai, Shri Nityananda Prabhu ki jai, Go Premanandi.